legjobb rögtön elmosogatni, amit használtuk. Hát ez itt ugye a konyhai táborhely. Még sok minden más is van még itt átmenetileg. Hát azért mondtam, hogy táborhely. Ezekben meg kell vizet tölteni. A tartály alatti betonozással és a falak kapargálásával, tisztogatásával körülbelül délután 3-kor végeztünk. És mivel szép volt az idő, és a betonnak is kötni kellett, ezért elhatároztuk, hogy egy rövid kirándulást teszünk, az ablakból is jól látható kilátópont felé, mert kíváncsiak voltunk, hogy milyen onnan visszanézni a házra és Anversára. Feltételeztük, hogy szép látványban lesz részünk. Maga a kilátópont egyébként egyáltalán nem feltűnő az ablakból nézve. Annál feltűnőbb az a kiirtott terület, amit szemmel láthatóan megművelnek, és elhatároztuk, hogy ezt is megpróbáljuk felfedezni. Na meg hát ami feltűnő még az a kilátópont alatti nagy sziklák, csak azokkal nem lehet kimenni csak úgy kényelmesen, hanem csak sziklamászással. Igen, hát itt el is mentünk a közelükben, de azokra nem másztunk ki, hát ez nagyon veszélyes lett volna. Hát felszerelés nélkül semmiképpen, tehát. Na hát akkor elindultunk egy kis kilátóhely nézésre, amiatt szembe vannak sziklák a házzal, azt meg akarjuk szemlélni most csak így egy rövid esti levezető túraként a Majella Sasso masszívum fölött, meg egy jó kis felhő rétegje van megkenve a teteje. Tejszínhab. Hát tejszínhab, paplan, kinek mi. No, menjünk. Na mi a fene ez? Ez Hát, még eddig nem volt itt. egy újdonság számunkra is. Jól látom, ilyen kerékpáros körutak a környéken, és így betűzgetve vannak, van hozzájuk szintvonal. Meg nehézségi fokozat. Hát vannak itt a köpködős terepek, és akkor ilyen betűk vannak, hogy CS, CG, CO. A zöld az a könnyű. Gondolom a ciklovia, Igen, a igen. bicikli. És itt a anglius nyelvű, meg QR kód is, hogyha valaki szeretné, hogy mi is leolvassuk majd. Na mindegy, szóval ilyen is van mostanság, úgy látszik. Ez szerintem pár napja, amikor nem voltunk, még nem volt itt. Nem? Már láttam messziről. De teljesen, amikor itt voltunk egy 2 hónapja, 3 hónapja, akkor még nem volt itt, ez biztos. Na hát. Így ez egy új dolog. Na hol áll? Akkor én mutatom, mert így talán egyértelmű. Ott. Ott. És körbe hátulról meredek hegy és kert.
Szia! Akkor én is följövök csak. Ez egy nagyon csodálatos kilátópont. Tökéletesen. Nem nehéz megközelíteni, csak innen a kilátás azért kicsit lélegzetelállító többször. Felértünk a kilátópontra, ami egy lapos sziklatető, kb. 700 méter magasságban, és hát ahogy utólag lemértük, ez kb. 1,2 kilométerre van a turista úton, a jelzett úton a házunktól. Mi van? Terepek? És ott van lent Anversa. Hát ez páratlan kilátásban volt részünk. És felfedeztük természetesen a házunkat is a házak rengetegében. Szép. Azt. Gyönyörű. És még attól egy kicsit följebb találtuk meg végül ezt a megművelt területet, illetve fölötte egy nagyon szép kaszálót, egy rétet, ami egész magas volt most a növényzet, meg a fű, tehát az látszik, hogy nem volt legeltetve, viszont alatta nagyon szépen gondozott, megművelt olajfával beültetett területet találtunk, tehát ez egy ilyen gazdasági terület, de az rejtély, hogy hogyan közelítik meg gépekkel, meg autókkal. Hát. Látszik, hogy a parti fölött egy jó nagy legelőterület van. Hát gondolom, hát ott láttuk is, amikor mentünk föl a... Szegények, remélem van mit legelni, ebbe a szárazságba hallott. Hát ezt a rétet egyébként egyáltalán nem volt könnyű megközelíteni, mondhatni számomra egy kicsit fájdalmas volt néhol, mert hát nem éppen annak megfelelően öltöztem, hogy mondjuk tüskés bozóton kelljen átvágni. És itt egy elég sűrű, kökényes, vadrózsás, mindenféle tüskés, tövises cserjés vette körül ezt a földterületet. Hát én pedig, ahogy látjátok, szandálba és ilyen rövid túranadrág szoknyába indultam neki. Hát, De hát győzött a kíváncsiság. az mindig győz. Csoda növény ez a zanót, ennyi ideig virágzik. És mivel már elég magasra fölkapaszkodtunk a dombon, ezért, és még volt időnk egy kicsit naplementéig, napnyugtáig, ezért úgy gondoltuk egy merész gondolattal, hogy tovább indulunk, és Kasztrovalva érintésével megyünk majd haza. Ezt az utat egyébként már megjártuk tavaly, valamikor március legelején, és akkor készítettünk is fotókat, de videót nem, úgyhogy most ezt pótoltuk.
és megálltunk több ponton is. Meglátjátok, hogy mennyire szép. Az útnak ezen a szakaszáról egyébként gyönyörű a rálátás Castrovalva házaira, mert szinte egy magasságban vagyunk vele, csak még ugye köztünk van egy völgy, és ha a temetőt elhagyjuk, akkor onnan indul fölfele még tovább Villa Lago Iscano felé egy gerincút. Azt most nem néztük meg, de a kiinduló pontját megjegyeztük magunknak. Majd egyszer azt is Igen, végigjárjuk. hát az még bőven 2000 méter fölé megy. De az egy hosszabb út, ez egy legalább 15 kilométeres túra. A Monte Genzana teteje. Genzana. Akkor bocsánat. Monte Genzana felé. Így van. Ez egy szép emlékhely neki. Na hát, kicsit ellenfényes a kép, úgyhogy elnézést. De ha emlékeztek, hogy szoktak befejeződni a vlogjaink, akkor azon ugye ez a kép szokott így lenni, és akkor így csinálok rajta, meg még imbolygok is jobbra-balra. Ez a kép szokott ott lenni, amit ugye MC Escher készített, és ezen a ponton készült a kép. Annó ezért vettük meg mi is. Hát valószínűleg a valódi rajzot ugye egy kicsit lejjebb ott a kanyarnál csinálhatta. Igen. Hiszen a perspektíva alapján úgy tűnik. Igen, nem is azt írták egyébként, hogy innen csinálta, csak hogy ezt az ő emlékére állították. Na, mindesetre megpróbálok behúzódni a fa árnyékába, hogy ne vakuljon el a kamera. És akkor talán jobban látszik a kép. Ha jól emlékszem, ott a fa mellé én a múltkor fölálltam a kőre, és onnan leláttam Anversára. És igen, ott a füge fölött. Ha magasról vesszük, akkor ott lent van Anversa. Tehát tovább mentünk, és majd azt terveztük, hogy leereszkedünk a másik oldalon, a Szurdok völgybe, a Sagittariónak a Szurdok völgyébe, és akkor ott meg hazasétálunk majd. Ha itt vlogolnánk a Orsi-Szerintros kilátatású helyen, akkor azt a hegyet néznétek folyamatosan, azzal a félkerék tömeggel, amit tőlünk is lehet nézni csak oldalról. A Gran Sassóból már egy kicsit kevesebb látszik, meg a Majellából. Ez inkább a Sassónak a vége, tehát még nem a Majella. Ott az a rét. És hát ez itt. Igen, ez a szélsőházsor. És van egy másik szélsőházsor, és van egy középsőházsor, és körülbelül ennyi a település. Igen, és a másik szélsőházsor van a Sagittario völgy felől, ez nem a Sagittario völgy. Ez az Anversa felőli házsor. Igen, a Anversát azt ugye most azért nem látjuk, mert ott a fák letakarják. Minden megvan, mint Anversában, csak kisebb méretben. Ja. És itt is olyan Minden leveles, vagy fagyós, vagy nem tudom milyenes. Meg tulipános a kút, nézd. Tiszta vizecske foly. A bájos kis település. Egészen fura óra. Igen, nagyon messziről is le lehet olvasni. Igen, olyan kicsit olyan mesebeli, nem? Vagy nem tudom, milyen rajzfilmes. Minek megyek neki? Kicsit olyan nem odavaló. És ez a tér nevű tér. Hát, milyen találó.
Úgy természetesen itt is van. Igen, és itt már mutattunk képeket itt a... Ez a főtér. Itt mentünk fel, és akkor... Itt a kapu. Mert hogy ez a Via Riva Porta, vagyis a kapun kívüli utca. Ez meg akkor a kapun belüli kezdve. És lehet egy kapus házat megvenni. Saját kapuval. És majd tovább. Hát figyelj, egy űrhajós fizetésből lehet, hogy a kapu már meg... Érdekel. Kapu Tibi meg is vehetné, nem? Nagyon szép egyébként. És ott mögötted is egy eladóház. Benne lehet lakni a várfalban. Jó, ez egy nagyon régi kis kápolnának tűnik. Valamikor ezek szerint igény volt arra, hogy itt is templom, ott is kápolna. Hát nézd meg ezeket a kis... Hogy minden utcának volt szinte valami kis temploma. Ez a kis Mária szobor. Ezt a múltkor is levettem. És akkor, ha eljövünk erre, akkor itten meg a... Igen, ez meg az időjárás megfigyelő. Igen. Úgyhogy megnézzük, milyen idő van itthon. Hogyne. A mai időjárás. Hát ma jó idő van, süt a nap. Hát ezek a csigabírházak. Kis gyerkőzgyű. És akkor, ha ide néztek, akkor ott a túloldalt meg ez a csufkis. És lent megyünk. Megpróbálom megmutatni. Lőj neki. Oké, csak sötét. És ugye a fények azok... Ott most, hogy egy kicsit kiégettem, úgy már látszik.
Ezeket a házakat, ami előtt most állunk, ezeket látjuk onnan lentről, pont a erkélyről. Nem tudom, hogy a széltől mennyire hallatszik, amit mondok. És ugye? Ez gyalogösvény volt a középkorban is nekik? Nem tudom. De nézd meg, ott van Anversa lent a gerinc mögött a vége. Az újabb részei. És itt lent a Sagittario völgye. Ezen a szerpentinen lehet följönni. Ugye ott a távolban ott jön az út föl, aztán itt csinál még egy jó pár kanyart, amíg ide följön, majd itt a talpunk alatt, ahol most állunk, van egy alagút, azon megy át itt a túlsó felére a hegytek, és ér föl oda az a ponthoz, ahol az is elrajzolta azt a bizonyos grafikát, és ahol az előbb álltunk. Hát szóval itt talán jobban összeáll a kép, hogy mi merre, hány óra. És hogyha a foci meccsen elmegy a jel, akkor itt szoktak kijönni a helyiek antennát állítani. Ez meg az antenna állítópad. Ha valakinek esetleg fogni kéne a antennát, akkor itt meg tud pihenni közben. Ez pedig lenne a Sagittario völgy. Ott lent az alján az autók halkan még zúgnak. Itt meg ilyen hát, és ugye ez a nagyon nagy látószögű üzemmódom, hogy valamennyire át tudjam fogni az egészet, de így se sikerül. Klassz, majd ez a távolban nézős pad. Igen, hát a házat pont nem látjuk, mert nekünk rátakar az a kis meteorológiai állomásos gerinc. Hát igen. És még mindig megvan a paplana. Igen, az nagyon kitartó. Szélkerekek szépen szélkerekelnek. Kokuló, kokul. Kazále, kazál. Anversa meg éppen okultál. El van fedve a hegygerince. De itt van ez a szép kis színusz hullámos pukli ott szembe. Ez a wang wang, két pupu tebe. Igazából egy óriás tebe van elásva. Most ugye itt vagyunk ennek a meteorológiai intézetnek az aljában, a két puputeve egyik pupján, és itt megy lefelé a ösvény. Csak hogy úgy érzékelhető legyen, ez egy ilyen nagy látószögű felvétel, és még ott a teteje. És még ugye ugyanennyi van lefelé. Na hát Orsi ott el is tűnt, úgyhogy szaladok utána.
Igen. Amit az előbb meséltem, hogy ugye itt a házak végénél van az alja. És itt szoktak az autók befutni, meg a busz. Hát elég keskeny, igen, és nem véletlenül van az a tükör ott. Az alagúton átmenőknek. És hát azért itt szembe ez nagyon durva, mert ha megnézi az ember, olyan 70 fokos szögben van fönt a teteje a csúcsnak, tehát ez nagyon durván magas. Ez ugye a kijárata a Sagittáriónak. Ott van fönt a meteorológiai állomás. És ha itt fölnézünk, ott a tetején még kikandikál a kasztróhalvai házaknak a vége. Hatalmas nagy lik, meg van egy másik lik, mert hogy oda azért nehéz lenne fölmászni, tekintve, hogy ez egy kicsit ilyen nagy darab, függőleges sziklafa. De itt be lehet bújni, viszonylag ilyen lépcsőkön, idézőjelben. Szerintem hagyd lenne a hátizsákodat, és pukkancs be. Na, egy gyors snittet csinálunk. Lehet, hogy a mászást nem fogom felvenni, csak addig, ameddig bírom. Mégis könnyebbnek tűnik, mint... Szóval, ha látjátok, már itt van a szája a barlangnak. És akkor itt ilyesmik vannak. Ó, micsoda cseppkövek. És csöpög a víz. Nem meglepő módon, mert mészkő barlangban vagyunk. Na, megnézzük ott szembe. Akkor csodálatos formák vannak. Ilyen medúzák, vagy nem is tudom mik ezek. Ó, de szépek.
a Sagittario! Ho, ho, ho! Sagittario! Szervusz! Na, Hol vagyunk? hát a Sagittario fölött egy hídon. Ott Sagittár. Tele van ilyen Vidéknek. forrással. Az oldal, Igen. Kasztóvalvás oldal. És ott a tónál, ahol voltunk a múltkor, ott is van egy forrás. Igen. Hát ott látszik is ez a forrás, látod? Igen, A jobbra képen. igen, igen. Ott igen lent. tudom. Az. Hát sok víz van ahhoz képest, hogy milyen szárazság van erre. Igen. Hogy fönn még alig-alig volt leveg víz. Szerencsére a források azok ezek szerint nem apadtak el, és a hegyekből még mindig, vagy a hegyek gyomrából még mindig jön elő. És itt jön az, hogy szegény Sagittario ugye folyik, aztán hirtelen úgy dönt, hogy itt van vele valaki szembe, és dob egy jobbos kanyart, amit mondjuk megértek, hogy úgy megtorpant a nagy lendületben, mert valami ilyesmivel találkozik, ami kicsit nagyobb nála. De azért a víz az úr. Egy fügefa is van még itt a vízparton. Vajon van-e füge rajta? Akkor az elmaradhatatlan vízesés. Próbálom túlordítani a hangokat, nem tudom mennyire sikerül. Íme. Egy pancsoló medve. És igen, ez a völgynek a széles gyönyörű színei van a sziklának, ilyen szürkés, zöldes, sárgás, mindenféle. És itt lent folyik megzúg a Sagittario. Mi meg ugye itt fönt, ezen a kockás téren, ezt Google térképen jól meg lehet látni. Itt laknak a önkéntesei a WWF-nek. Ott meg hát már a régi házak. És ha tetszett, akkor lájkoljátok, Ha esetleg komment van, akkor ott lehet kommentelni, megcsengő gombot nyomni. hogy el ne feledkezzetek a következő epizód Epizód megjelenéséről.